azért is nehéz szerintem, mert a médiából mindig jön felénk egy olyan kép, ahol az a nő, aki gyerekeket nevel, sikeres, kurva jól néz ki, meditál, elmegy a konditerembe, de hogy ilyen igazából nincs. De minden esetre ez csinál velünk egy olyat, hogy beépül egy olyan ideális kép, aminek meg akarunk felelni. Én biztosan. Nagyon különbözőek vagyunk mi nők súlyra, hajszínre, hangra, stílusra, dinamikára. Rengetegféle nő van, és mindegyikük számomra csodálatos tud lenni, és nőies, akkor, hogyha nem akar valami mást. Egyszerre akarunk otthonteremtőek lenni, családot táplálni, gondoskodni a férfiról, a gyerekekről, és közben pedig vágyunk arra, hogy egyébként meg kiteljesedjünk, hogy sikeresek legyünk, hogy akár karrierünk legyen, hogy legyen nekünk is ügyünk. Mi a legnagyobb tévhit, amit a férfiak a nőkről hisznek? Az, hogy bonyolultak vagyunk. Szerintem nem vagyunk bonyolultak. Tehát én a világ legegyszerűbb nőjének tartom magam. Te kivétel vagy. Női ritmus egy férfias tempójú világban, avagy miért nehéz ma nőnek lenni? Én több mint egy évtizede próbálom megismerni azt a férfit, akivel reggelente találkozni szoktam a tükörben, és hát valahol már járok az úton, de tudom azt is, hogy van még bőven mit megtudnom magamról, és gyakran felmerül bennem az, hogy egyszerre szeretnék sikeres vállalkozó, sikeres podcaster, sikeres előadó, persze jó társ, majd a jövőben jó apa, jó barát lenni, nagyon sok szerep között ugrálok, és nagyon örülök annak, hogy már egyre több férfi társam elindult az önismeret útján, úgyhogy szerintem ez egy dicséretes dolog. A Karizma Podcastnek pontosan emiatt is a fókusza az üzlet és az önismeret, de ma nem a férfiakról lesz szó. Ugye a témánk az, hogy miért nehéz ma nőnek lenni. És ahogy sejtitek, nem én fogom megadni a választ erre a kérdésre, hanem 3 fantasztikus segítő szakember van itt a körünkben, akik több ezer nőnek segítettek már az elmúlt évtizedben, és ők maguk is nők, rengeteg saját tapasztalattal, rengeteg saját bölcsességgel, megéléssel, amelyekből nagyon sok mindent meg fognak itt majd osztani velünk. És köszöntöm itt körünkben, itt tőlem balra Berecki Budai Zsuzsit. Zsuzsi, ő integrál szemléletű önismereti mentor és családállító, és több mint 12 éve támogat már klienseket. Mellette ül Greguska Judit, aki szintén integrált család és lélekállító, és ő is több mint egy évtizede dolgozik már kliensekkel. Mellette pedig Kun Szilvi, aki egyébként szerepelt már a Karizma Podcastben. Ha valaki még nem hallgatta meg, akkor a 118-as számú epizódot érdemes kikeresni. És egyébként Szilvi írt már egy könyvet is a hölgyekről, a Nő belső útja címmel. Hölgyeim, köszönöm szépen, hogy itt vagytok ma velem, és szerintetek mennyire nehéz ma nőnek lenni, és kérlek benneteket, hogy 1-től 10-ig adjatok ennek egy pontszámot. A 10 az jelentse azt, hogy nagyon-nagyon nehéz, az 1-es pedig azt, hogy nagyon könnyű. Szóval mennyire nehéz ma nőnek lenni, 1-től 10-ig. Kérlek szépen, hogy ezt skálázzátok be, és lehet, hogy a beszélgetésünk végére ez a pontszám majd változni fog. Meglátjuk. Én kezdek is. Én egy 5-öst adnék, de tegyük hozzá, hogy az egyik becenevem a szoros ismerőseim körében Miss Svájc. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy ez a végére merre fel fog elmozdulni, de én most maradnék egy ilyen középpontnál. Én valahová 6 és 7 közé tenném. Én osztom a Zsuzsi véleményét 6 és 7 között, de azt még hozzáteszem, hogy szerintem pont annyira nehéz nőnek lenni, mint amennyire férfinak. Köszönöm szépen az empatikus gondolatot, egyetértek. És picit majd a férfiakról is fogunk beszélni, de alapvetően ti vagytok a fókuszban. Mondtam itt, hogy sok személyes példát fogtok majd megosztani. Az a kérésem, hogy meséljetek már el egy olyan történetet a múltatokból, amikor azt éreztétek, hogy nehéz nőnek lenni. Én szívesen kezdem, és bocsánat a hangomért. Mindig vezető beosztásban voltam, és azt éreztem, hogy valójában férfiként működöm. Ilyen nagyon jangos vezető voltam, sok beosztottam volt, vagy saját cégem volt, vagy cégnél vezettem embereket, és
én nem találtam magamat nőnek. Nehéz volt kapcsolódni a férfiakkal, mert a férfiakkal is férfiként kapcsolódtam, és én megpróbáltam a saját erőmet visszahúzni, hogy majd akkor nőiesebb leszek, hogyha nem leszek olyan erős. És végül azt találtam, hogy nem az erőmet kell visszahúzni, mert hát én erős nő leszek mindig is, hanem valahogy mellé emelni azt a feminin minőséget, ami nagyon el volt bújva bennem. Nekem most egy olyan sztori jutott eszembe, hogy egy borzasztóan nagyon intenzív időszak kellős közepén voltam, rengeteg tennivalóval, de már-már ilyen idegösszeomlás szélén, és azt éreztem, hogy egyszer nem tudom ezt a sok szerepet, amit így nem is gondolom, hogy rám kényszerített valaki, talán én kényszerítettem magamra, hogy ezeket így egyszerre toljam 100%-osan, mert hogy nekem a legnehezebb egyébként ebben, és akkor is ez volt a legnehezebb abban a pillanatban, vagy abban az időszakban, hogy nagyon sok egymásnak ilyen ellentmondásos dolog jön így felénk, hogy legyünk nagyon gyengédek, odaadóak, gondoskodók, de közben azért álljunk meg a lábunkon, és legyünk önállóak, és legyünk nagyon szépek, meg nagyon fitik, de azért természetesek, tehát, hogy ne essünk túlzásba, és hogy álljunk bele a határainkba, meg a döntéshozatalba, de ne legyünk agresszívek. Szóval, hogy ilyen nem találtam azt, hogy oké, de akkor így ebben a nagyon kényes egyensúlyban most akkor hol van az a közép, ahol én jól tudok működni nőként. Na, és én teljesen feszült idegállapotban voltam, és akkor volt egy olyan, hogy éppen leültem otthon, de hogy ilyen nagyon sok munka után, és még amikor hazamentem a házi munka, és leültem, és kb. 5 perccel ültem a kanapén, amikor hallottam, hogy a férjemnek a motorja felberreg odalent, hazajött. És azt éreztem, hogy úristen, most ő azt fogja látni, hogy én itt ülök, és nem csinálok semmit. És annyira ilyen megfelelési kényszer, vagy ilyen, de magam felé, mert ő egyébként sosem adta ennek jelét, hogy én nem ülhetek a kanapén semmit téve. De valahogy volt bennem egy ilyen rossz érzés, hogy úristen, nekem most föl kell állnom, mert nehogy azt lássa, hogy én pihenek, hogy nekem csinálnom kell, tennem kell. És akkor észrevettem, hogy ez nem is az enyém, hanem igazából a nagyszüleim, dédszüleimnek a mintája, akik kapáltak, felneveltek 3 gyereket, és mindig volt vacsora az asztalon, és sosem panaszkodtak, és tolták végig az életüket, és hogy megengedhetem magamnak, hogy nekem már lehet másképp. Tehát, hogy nekem nem kell dolgoznom az agyamat, és nem kell idegösszeomlásba lefeküdnöm minden este, hogy 8 millió dolgot megtettem ma is, hanem hogy ér pihenni, hogy ér segítséget kérni. Na, nekem ez egy nagyon nehéz időszak volt, és ez ott fordult át, hogy ahogy ott fölpattantam a kanapéról, hogy nehogy azt lássa, hogy én ott ülök, és akkor ott valami így bekattant, hogy Jézusom, mit csinálok? Na, és akkor kezdtem el erre odafigyelni. Nekem most egy nagyon személyes időszak ugrott be az életemben. Mi nagyon-nagyon régóta vagyunk házasok a férjemmel, és volt egy nagyon nagy anyagi és érzelmi összeomlásunk, amit ő annyira magára vett, vagy ő úgy érezte, hogy ő ezért a felelős, meg egyáltalán mint családfenntartó, mint apa, mint férj, hogy úgy fogalmaztuk meg, hogy leült 3 hónapra a nappaliba, a székbe, és kvázi nem kelt fel onnan. És én ott voltam 2 kisgyerekkel, és az történt, hogy felálltam, mint egy teljesítőgép, és én nekiindultam úgymond az életnek, hogy itt van ez a 2 gyerek, el kell őket tartani, óviba kell őket vinni, itt történnie kell mindennek. Nem lehet az, hogy én most tulajdonképpen az eddigi rendszer alapján ketten viszünk valamit, hanem el kell vinni egyedül a hátamon. És elvittem a hátamon, teljesen eltűntem, mint személyiség, vagy így saját magam számára. Nem emlékszem az egész időszakra, de nem emlékszem az érzelmeimre. Szerintem nem is nagyon voltak. És ma azt mondom, hogy volt egy olyan szerencsém, hogy nekem az édesanyám is egy elképesztő teljesítő, hihetetlenül kemény, jangos nő, és így hát én erre képes voltam.
de nagyon súlyos ára volt, és amikor így elkezdett visszatérni az élet a normál kerékvágásba, és mi így elkezdtünk visszatalálni az életünkhöz, és ahhoz, ami feldolgozhassuk egyáltalán ezt, ami történt velünk, akkor nagyon hosszú egyébként önismereti folyamat volt, sok-sok csoport, sok-sok folyamat, hogy a károkat realizáljam magamban, hogy mennyire akkor igazándiból nehéz volt nőnek lenni, csak annyira messze kerültem magamtól, hogy ott igazándiból úgy is fogalmaznék, talán ilyen lehetett, amikor háborúban a nők egyszerűen csináltak mindent, és nem volt az, hogy jaj, most ez nekem nehéze, vagy fáj-e, vagy gyenge vagyok-e, vagy semmi ilyesmi. Úgyhogy nekem ez. Én még kiegészítem azzal, mert Juci megihlettél, hogy szerintem akkor is nehéz, vagy nekem nagyon nehéz volt, amikor én elváltam, mikor a gyerekeim kicsik voltak, és tulajdonképpen 100%-ban anya voltam, amire így azt mondhatnánk, hogy ez egy női minőség, de csak anya voltam, és eltűnt belőlem a csábító nő, a gondolat sem volt meg, és hogy utána muszáj volt kiszakítanom magamnak olyan időket, ami gyerekmentes volt, akár egy hétvége is, hogy így érezzem azt, hogy egyébként nő vagyok, és nem csak gondoskodok és táplálok, hanem hogy így élvezem az életet, táncolok, sminkelek, női ruhákat veszek föl, mert hogy tehát, hogy amikor megszületnek a gyerekek, akkor nagyon sokszor bele tudunk esni abba, hogy annyira ránk ragad ez az anya szerep, és akkor tényleg így beborít mindent. Nálam beborított mindent. Többen említettétek, hogy mitől lehet nőnek lenni, milyen érzés nőnek lenni. Úgyhogy az a kérdésem, hogy számotokra ma ennyi mindent megélve, rengeteg csoporttal együtt dolgozva, mit jelent ma a nőiesség, és szerintetek mi az, amit tévesen annak gondolunk? Számomra a nőiesség az az, hogy kapcsolódom a testemmel, hogy folyamatosan kapcsolatban vagyok a testemmel, az intuíciómmal, tehát hogy intuitívan élek, és ciklustudatosan élek. Nekem még azt hiszem ez egy olyan fogalom, amit ide betennék, ami nekem nagyon-nagyon sokat segített, hogy ugye a női ciklus az nem egy egyenes vonal, hanem egy nagyon cikcakos EKG görbe, és hogyha ismerem a saját ciklusomat, hogy melyik szakaszában éppen mi az, amire általánosan vágyom, mi az, amiben éppen akkor erős vagyok, vagy épp gyenge, hogy azzal menni, és nem ellene. Tehát nekem ez is hozzátartozik. Aztán most ezt a 3-at emelném ki. Tehát a testemmel való folyamatos kapcsolat, testem jelzéseire, üzeneteire való odafigyelés, az intuíció és a ciklustudatos élet. Velem sokszor előfordul, hogy nincs kapcsolatom a testemmel, vagy hogy leesek róla, és van egy valami, amit minden nap bevezettem egy szokást, minden reggel elmegyek kutyát sétáltatni, van egy border collie kutyám, aki igényli is a mozgást, és ez egy jó nagy ilyen 6 kilométeres terepen levő séta, és ez az én kaminom az év minden napján, amit járok. Nagyon szeretek egyedül lenni, tehát hogyha nem visszük a másik kutyát, vagy csak én megyek, és arra figyelek mindig, az, amit te úgy mondtál, hogy kapcsolat a testeddel, hogy én mindig visszahúzom magam ide önmagamba. Én így szoktam fogalmazni, hogy valahogy ez az, amit én azért, hogy nőiesen tudjak működni, egyetem visszakapcsolódjak önmagamhoz. Én így szoktam megfogalmazni a nőiességet, hogy van kapcsolatom önmagammal, vissza vagyok kapcsolódva magamhoz, és befigyelek abba, hogy mire van szükségem, vagy milyen állapotban vagyok egyáltalán. Mert hogy néha nem tudom azt megtenni, amire szükségem van, hogyha éppen aznap mondjuk csoportot kell tartanom, akkor lehet, hogy a legjobb az lenne, hogyha elmehetnék szaunázni, mert azt kívánná a testem vagy a lelkem. Igen, most kapunk egyet, de hogy erre nem mindig van lehetőségem, arra viszont igen, hogy legalább tudatosítsam, legalább figyelembe vegyem önmagamat, és valahogyan ezzel az önmagam figyelembevételével és a magamnak jelenléttel tudjak minden nap jelen lenni. A többieknek is. Én egyébként mindig fázom attól, hogy kategorizáljunk valamiket, mert hogy mindannyiunkban, akár férfiak vagyunk, akár nők, ott van a férfi és a női minőség is.
És én jobban a nőhöz teszem azt, ami nekem szokott hiányozni a férfias világban, hogy valahogy spontaneitásban, áramlásban tudjak lenni. És ezt magammal is megcsinálom, hogy nem vagyok abban. És akkor érzem azt, hogy fúj, nagyon elcsúsztam megint egy ilyen szögletes, betervezett, aktív, maszkulin minőségbe, amikor nem hagyok teret adnak, hogy csak így lehessen az, ami lenni akar. És ez nem azt jelenti, tudjátok, hogy sodródnék, hanem hogy így menni a flow-val, hogy mi az, amire most igazán vágyok abban az adott pillanatban. És az is például nagyon maszkulin minőség nekem, amikor teleteszem a naptáramat, meg egy önbántó minőség, és nincs szabad helye annak, hogyha kedvem van, akkor kimehessek az erdőbe. És én ugye ezt szét is bontottam, hogy van az aktív és a passzív én idő, és valahogy a passzív én idő próbálom most, mert nem mondom, hogy jó vagyok benne még, de azt próbálom túlsúlyba hozni, amikor nem tervezem meg, hogy mit fogok csinálni. És nekem például ez is egy nagyon női minőség, és azt kötöm ehhez, hogy jelen lenni a pillanatban, és abban a pillanatban hagyni, hogy lehessen az, ami lenni akar. Mi az, amit szerintetek ma tévesen nőiesnek gondolunk, pedig valójában nem az, vagy csak a felszínen tűnik annak? Jó, én ezt lecsapom. Csapd le, tiéd. Egyik nap a héten pont bementem Pestre, és tömegközlekedéssel mentem, és rosszul voltam, képzétek el, attól, hogy fiatal, 20 éves lányok jöttek velem szemben, nőiesnek voltak öltözve. Dekoltázs, mélyen dekoltázs, fenék, megcsinálva minden, tüktik smink, és a plastikázott arc az olyan, ahogy a mozgólépcső jöttek velem, hogy ilyen egyen arcokat láttam. Mindenkinek egyenletesen fel volt fújva a szája. Fú, rosszul voltam tőle. És hogy azt hiszem, hogy ma nagyon sok nő, belülről mélyen kislány még, és valahogy így nőnek festi magát. Magas sarkú, nőnek néz ki. De valójában én azt szoktam látni az ilyen típusú nőknél, hogy valójában mélyen egy rettegő kislány lapul ott. Úgyhogy nekem ez például nem nőiesség. És van, aki meg rettenetesen csumpin néz ki, és ránézel, és így látod, hogy ragyog, és árad belőle a nő. És ez nem a kortól függ, nem a súlytól függ. Pont meséltem most a lányoknak, hogy nekem a Brigitte Wingelmeier osztrák tanítónő ilyen, hogy már lassan azt hiszem 70 éves, és hogy ő belőle ragyog ez a feminin minőség. Elképesztően fontos dolgokat mondasz ki, Szilvi, és ezt férfiként is azt mondom, hogy egy csomó mindent, amit megemlített, én ezt szívesen betiltanám, de hát nyilván ki vagyok én, hogy ezt megtehessem. Folytasd. Hogy nem csak a 20 évesek, hanem akár az én koromban 50 fölötti nőknél is azt látom, hogy elkezdünk ellene menni a kornak, és megcsináltatni a cicinket, az arcunkat, mindent is, és hogy valahogy nem vesszük észre, hogy a természet ellen megyünk, és ami a természet ellen van, az nem lesz vonzó, vagy hogy nyilván olyanoknak vonzó, akiknek nem ez a fontos. És aztán még visszatérve erre, hogy nőnek festi magát valaki, ezt akkor is azt láttam, amikor vezetőbeosztású nők nagyon jangos minőséggel, nagyon keményen dolgoznak, és gyönyörűen néznek ki, mint nők, mintha a magazin címoldaláról szálltak volna le, de közben olyan maszkulin energiával tolják, hogy még én is hátra hőkölök, hogy mindjárt elvisz a sodor. Úgyhogy nekem ez sem női minőség. Erre is hadd erősítsek rá, tehát hogy férfiként lehet egy nő tényleg nőnek festve és szép és vonzó, de ahogy interakcióba kerülök vele, vagy megérzem az energiáját, és tényleg ezt a nagyon erős maszkulin minőséget érzem, akkor azonnal ilyen no-go számomra legalábbis. Beszéltetek szerepekről, elvárásokról, és nekem az a sejtésem, de majd ti megcáfoljátok, hogy megerősítitek, hogy szerintem a társadalomnak is rengeteg elvárása van a nők felé. Mit gondoltok, mik azok az elvárások, amelyek egyszerűen nem valósak és teljesen feleslegesek? Nem kéne megfelelni nekik, mégis nagyon sok nő
meg akar felelni bizonyos elvárásoknak? Alapvetően az én számomra már maga az, hogy elvárás, hogy nekem valamilyennek lenni kellene, az már beszorít valahova, mert ugye van ez a tökéletes anya, tökéletes feleség, tökéletes csoportvezető, vagy önismereti mentor, vagy tökéletesen beszéljek itt a színpadon. Ugye nekünk volt erről egy ilyen összemosolygásunk, hogy nem vagyok tökéletes, és csak én vagyok. És szóval, hogy valahogy maga az, hogy nem lehetek önmagam, hogy nem lehetek olyan, amilyen vagyok, engem már az beszorít valahova, és számomra már az elvárás. És itt egy picit visszatekintenék az előző témára annyival, és kapcsolódva idehez az elvárás kérdéshez, hogy számomra akkor vagyok jól, hogyha természetesen önmagam vagyok. És hogyha én adni tudom magamat, és hogyha mondjuk nekem van egy valamilyen nőiességem, akkor én abban vagyok, és nagyon különbözőek vagyunk mi nők, mert pont ahogy az előbb beszéltük, súlyra, hajszínre, hangra, stílusra, dinamikára, rengetegféle nő van, és mindegyikük számomra csodálatos tud lenni, és nőies, akkor, hogyha nem akar valami mást. Tehát, hogyha van egy nagyon jó, dinamikus, aktív, erős jellemű nő, én ugyanúgy csodálom, hogyha önmagát vállalva, abban jól léve, és nem túltolva, tehát semmelyik irányba nem elmenve, egyszerűen csak hitelesen önmagaként tud létezni, akkor az egy rendkívül vonzó dolog. Nekem most az jutott eszembe, ami a legelső megszólalásom is volt, hogy ezek az egymásnak ellentmondó elvárások, amik szerintem tökre be tudnak szorítani. Hogy mennyire nehéz nőnek lenni manapság, szerintem sokkal könnyebb, mint akár 100 évvel ezelőtt. Egy szempontból igen, de más szempontból pedig, ha belegondolunk abba, hogy akkor elég volt úgymond az, hogyha a nő otthon van, kvázi a konyhában a helye, felneveli a gyerekeket, és valahogy mintha nem is, persze nyilván lehet, hogy vágytak ők többre, csak a társadalom nem tette lehetővé, hogy ők akár tanuljanak, vagy olyan pozíciókba helyezkedjenek el, mint ahogy manapság. És szerintem ez tök nehéz most, hogy egyszerre akarunk otthonteremtőek lenni, hogy a családot táplálni, gondoskodni a férfiról, a gyerekekről, és közben pedig vágyunk arra, hogy egyébként meg kiteljesedjünk, hogy sikeresek legyünk, hogy akár karrierünk legyen, hogy legyen nekünk is ügyünk. Tehát, hogy a férfiaknál annyira sokat beszélnek róla, hogy itt a férfi szövetségben is akár, hogy legyen egy ügye a férfinak. De hogy a nőnek is lehet ügye. És az néha túlmutat a családon, tehát túlmutat azon, hogy jó, én most szültem 2 gyereket, és akkor vettem szép vázát a nappaliba, meg egy tök jó függönyt, és akkor én ott... De ezek nagyon klassz dolgok, szóval ezeket nem lebecsülni akarom, mert én is szeretem, hogyha szép az otthonunk, és én is vagyok érte a felelős, az otthon felelős, de hogy emellett meg van ügyem. Na, és hogy nekem ez a kettő, hogy ezt a kettőt valahogy egyensúlyba hozni, hogy egyik sem menjen a másik rovására, és ezt még nem találtam amúgy meg, hogy ezt hogyan lehet jól csinálni. De ez például engem nagyon be tud szorítani. Ehhez nagyon tudok kapcsolódni, Zsuzsi, mert valahogy amikor kicsik voltak a gyerekeim, állandóan azt éltem meg, hogy így hajszolom magamat, hogy elég jó anya legyek, elég jó feleség legyek, és még elég jó legyek az ügyemben. És hogy én se találtam meg, de nem tudom, hogy van olyan, aki megtalálta ennek az összhangját, és szerintem nem, még csak ez se baj. Mert hogy ez egy tánc. Valamikor az egyik fele vagyok jobban elcsúszol, amikor a másik felé, csak tudatosítani, hogy ne ragadjak bele egyikbe vagy a másikba. És azért is nehéz szerintem, mert a médiából mindig jön felénk egy olyan kép, ahol az a nő, aki gyerekeket nevel, sikeres, kurva jól néz ki, meditál, elmegy a konditerembe, de hogy ilyen igazából nincs. De minden esetre ez csinál velünk egy olyat, hogy beépül egy olyan ideális kép, aminek meg akarunk felelni. Én biztosan. Szóval amikor kicsi gyerekeim voltak, akkor én egy olyan ideális anyaképet dédelgettem magamban, és állandóan bántottam magamat, hogy ma sem tudtam elég jó lenni ennek a képnek. És ez tudattalanul megy. Csak ez az állandó elégedetlenség volt bennem. Szóval szerintem piszok nehéz,
olyan szempontból, hogy a média nem könnyíti meg a dolgunkat. Ha már a médiát behoztad, Szilvi, számotokra kik azok a nők, akik akár példaképek itthon, külföldön, akikre azt mondjátok, hogy na ő, ahogy ő éli az életét, ahogy ő a családjával együttműködik, ahogy a családjával él. Tudtok mondani konkrét neveket? Én nagyon keveset nézek médiát, úgyhogy sorry, nem én leszek ebben a partnered. Én szintén nagyon keveset, tehát nincsenek ilyen úgymond rajongásaim, akiket így nagyon így kinézek, és akkor őket követem. Pedig tökre szeretnék, csak valahogy így, nem tudom, valahogy nem így alakult. Nekem mostanában filmekben vannak meg ezek a nők. Pont most tettem ki egy ilyen posztot az árcsoportomba, ahol 2 olyan filmet ajánlottam a lányoknak, akik ott a csoportomban vannak, ahol az egyikben egy 50 éven fölüli, 51-2 éves nő szerepel, a másikban pedig egy 80 éves. És mind a 2 film, mondom a címüket is, az egyik a Szerelmem Marokkó, a másik pedig a Nevem Agnata, azt hiszem az a Netflixen van, a másik egy művészfilmes mozi. És nekem ezek a nők a példaképeim. Tehát ő nyilván egy színésznő, aki eljátszik egy szerepet, de hogy ha párhuzamot kéne vonnom, hogy mi tetszett a 2 filmben, teljesen 2 különböző filmről van szó, de ami talán így közös volt ezekben a már nem 20-as éveikben járó nőkben, az az, hogy idős koruk ellenére is tudtak lépni, kíváncsiak voltak, mertek változtatni, mertek akár szexik lenni, lázadók lenni, és valami újba belevágni, és számomra ez azt hiszem egy ilyen nagyon... Tehát, ha már példaképet kell mondani, akkor nekem most Agnata és Maria, azt hiszem. Nekem most ők a példaképeim. Nekünk tévénk sincs, és nem nézek filmeket sem, tehát hogy én végképp el vagyok kasszálva ebben a példakép kérdésben. Viszont ahogy most itt beszéltél, az jutott eszembe, hogy amit viszont teljes biztonsággal meg tudok ragadni, hogy azok a nők, akikkel együtt dolgozom csoportban vagy képzésem, tulajdonképpen egyfajta helyen, furcsa módon nekem ők ugyanúgy példaképek, és azért, mert fölvállalják saját magukat, mennek magukért, tesznek magukért, és bár mindannyian ilyen-olyan módon azt érezzük, hogy jaj, ez nem stimmel rajtam, az nem. Ezen még kéne egy kicsit csiszolni, ugye az örökön ismereti spirál, hogy mindig lehetnék tudatosabb és megvilágosodottabb és bármilyenebb. Tehát, hogy ugyan benne van ez az egész, de mégis maga az elkötelezettség önmagunk iránt, tehát az a nő, aki elkötelezett önmaga iránt, az nekem egyértelműen ilyen szívből példaképpen tud válni, mert tudok vele kapcsolódni. Sokat dolgoztok csoportokkal, egyéni klienseitek is vannak többeteknek. Az a kérdésem, hogy mik a leggyakoribb kihívásaik azoknak a nőknek, akik megkeresnek benneteket? Azt látom, hogy nagyon sok nő be van keményedve egy páncél mögé. És emögött a páncél mögött nagyon-nagyon sok düh, meg fájdalom van. És amikor ezt elkezdjük feldolgozni, akkor kiderül, hogy van egy nagyon sérült kislány rész is. Hogy olyan gyerekkori hiányokat, sebeket hordozunk mi nők, amitől ugye fölépült egy énvédelmi réteg. És ez megakadályoz abban, hogy be tudjunk fogadni. És ez azért nagyon fontos, és hogyha mitől nő egy nő, szerintem például attól, hogy képes befogadni, mint a peteseit is. És hogyha az én készülékem arra van állítva, hogy állandóan adó funkcióban vagyok, mert anya vagyok, segítő vagyok, tehát folyamatosan kifele adok, vezető vagyok, figyelmet adok másoknak, akkor az én készülékem nem lesz kapu funkcióban. Tehát folyamatosan adok, és soha nem kapok. És ezek a nők szoktak beszámolni arról, hogy nincs a közelükben férfi. Nem tudnak kérni. Ha kap egy érintést, rögtön vissza kell érintenie, mert nem tudja elfogadni azt, és ez ösztönös, hogy ő most csak kap. És ezt én magamnál is láttam, és egy pár éve tudatos vagyok arra, hogy mivel állandóan adok, amikor mondjuk csoportot tartok, figyelmet, megtartást, stb., hogy olyan helyzetekbe hozni magamat tudatosan, mert nagyon el vagyok ebbe csúszva,
ahol meg a másik oldalt tudom erősíteni, amikor semmit nem kell csinálnom, elengedhetem a kontrollt, a kedvencünk a vizes lebegtetés, de hogy számos ilyen dolog van, amit így tudatosan építek be az életemben, ahol csak a kapu funkcióban vagyok, és nem adok semmit cserébe. Nekem két olyan fő esetkör jutott most eszembe az ügyfeleimről. Az egyik, amivel rendszeresen találkozom, hogy van olyan életkorú nő, aki úgymond szülőkorban van, fogalmazok így, tehát hogy abszolút tervezi az életében, ideje is van, és közben valahogy, ahogy a spiritualitás önismeret útján is jár, az, amit te ügynek hívtál, én küldetésnek hívom, keresi a küldetését, és a kettő csinál belül egy olyan konfliktust, hogy ugye nőként az előbb az elvárásoknak hívtad, hogy ugye anyaként, feleségként, a családi tűzhely őrzőjeként, akár a kisváza megvevőjeként az asztalra. Szóval ez a szerepkör, ez egy nagyon erős szerepkör. A gyerekek eléggé háttérbe szorítják a nőnek az egyéb ambícióit, ameddig picik. És akkor azzal a konfliktussal vagy dilemmával találkozom, hogy már nagyon közel van a küldetés vagy az ügy, de hát, hogy itt kéne, hogy legyen gyerek, mert nagyon vágyik az anyaságra, nagyon vágyik erre a női kiteljesülésre, és akkor most mi lesz? Mert ugye akkor tulajdonképpen háttérbe szorít önmagamat, hogy egy gyermeknek odaadjak rengeteg mindent magamból idézőjelben, vagy jelen legyek neki akkor is, amikor esetleg másnak szeretnék jelen lenni. Azt a választ szoktam adni, vagy azt szoktam vele beszélgetni, hogy ha szeretnénk gyereket, az egy gyönyörű női útkiteljesedés, és hogy bizony lehet, hogy ez a küldetés, ez egy picit lassabban, picit kisebb lépésekkel, picit később fog teljesülni, mert közben ez a másik hatalmas életsztori szintén vele együtt megy. Azt hiszem, most egyelőre ennyi. Miközben beszéltek a lányok, kavarogtak bennem a témák, hogy mit emeljek ki ebből a nagyon-nagyon komplex halomból, amivel én szoktam találkozni. Most valamiért egy helyen állt meg a film, ez pedig az erőbe való beleállásnak a nehézsége. Tehát hozzám például nagyon vajon miért hozzám jöttek, ugye? Nagy életfeladatom volt ez nekem is. Tehát nagyon sok nő jön hozzám azzal, hogy van egy belső önszabotőr része, aki mintha nem engedné, hogy ő kiteljesedjen, hogy belálljon az erejébe, hogy határokat húzzon, és egy ilyen folyamatos ilyen fékként van jelen az életükben, ez az én részük, nevezzük így, és hogy ezzel mit lehet kezdeni. Nekem ez az egyik leggyakoribb, és akkor itt nyilván karmikus, transzgenerációs felgöngyöléseket szoktunk legtöbbször csinálni, végezni, de ezt most nem nyitom ki, nyilván erről most órákig tudnék beszélni, szóval ezt inkább nem akarjátok. A másik, ami nálam nagyon gyakori, én sokat dolgozom viszonylag magas beosztásban lévő, nagyon karrierista, nagyon sikeres, ambiciózus nőkkel, jellemzően pénzügyi tanácsadókkal és más egyéb magasabb beosztásban lévő vezetőnőkkel, és ők azok, akik arra panaszkodnak, hogy ők nem tudnak, nem mernek elgyengülni, nem is találnak olyan erős férfit, aki mellett ők lehetnek a gyengébbek, mert hogy kvázi kiherélik a férfiakat, és mivel ezek a nők marha sokat keresnek, nagyon sikeresek, nagyon jól élnek, olyan férfit keresnének, akik már akár egzisztenciálisan, akár bárhogyan egyfajta megérkezettségben vannak, de hogy nagyon nehéz olyat találniuk. És ennek a küzdése, hogy ne heréljék ki a párjukat, hogy ne nyomják el a férfit, hogy ne ijesszék el a férfit. Azt hiszem, nálam ez a két leggyakoribb talán. Ti hogyan találjátok meg magatokban ezt a belső egyensúlyt? Hogy a női és a férfi oldalatok egyensúlyba kerüljön? Egyáltalán létezik ilyenfajta egyensúly? Azért kapom először én a mikrofont, mert szerintem nekem nagyon egyszerű dolgom van, egy elképesztően maszkulin férjem van. Tehát képtelen lennék ezt az egyensúlyt félrebillenteni. Úgyhogy szerintem tovább is adom a mikrofont, mert nekem egy annyira jó tükör vagy egyensúlyozó felület pár, és egyébként azért azt szeretném hozzátenni, hogy én
családilag hozom azt a mintát, hogy nálunk férfi herélők vannak a családban, és viccesen szoktuk azt mondani, hogy ő az első, aki generációk óta kitart. Aki túlélte. Én abból az oldalból jövök, hogy nekem nagyon a női felé volt mindig elbillenve az én belső férfi, belső nőm, tehát nekem nem volt belső férfim. Tehát amikor egyszer az egyik férfi terapom így megkérdezte tőlem 9 évvel ezelőtt, vagy nem tudom, 10, hogy és amúgy hogy állsz a belső férfival? Akkor így 3-szor kellett visszakérdeznem, hogy a mimmel? Mit mondtál? Belső mi? Férfi? Férfi? Tényleg egyszerűen nem fogtam föl, hogy mit mond, nem értettem, mert nem tudtam hova tenni, hogy nekem van olyanom, és nem volt. Tehát nekem nagyon-nagyon hosszú idő volt, mire felépítettem, vagy megtaláltam magamban a belső férfit, és én nagyon szeretek egyébként olyan meditációkat is tartani, ahol a belső nő és a belső férfi találkozik, és én valahogy úgy vagyok ezzel, így mostanság, miután már megtaláltam ugye a nő mellé a férfit is, hogy tök jó, hogy van mind a kettő, és valahogy arra figyelek, hogy egyes élethelyzetekben mikor melyik tud nekem a nagyobb segítségemre lenni. Tehát, hogy néha igenis, hogy nekem is fel kell húznom nem tudom mimet, most nem jutott eszembe semmi frappáns, mindegy, szóval valami férfi dolgot magamra. A herevédőmet, nem tudom, mindegy. És hogy oda kell állnom ilyen karddal, kivont szabjával, hogy na most akkor itt fight van, és nem tudom, és bele kell állnom, és határt kell húznom, stb. De hogy arra figyelek, hogy ezt eltegyem időben. Tehát, hogy tényleg csak akkor vegyem elő ezeket az eszközöket, amikor arra tényleg szükség van. Egyébként megmaradjak abban, ami nekem önazonos, és nekem a női azonosabb. Én el tudom mondani ennek a másik oldalát. Én nem találtam a belső nőt. Annyira a maszkulinból működtem, hogy így az anya minőséget azt megtaláltam mindig magamban, de a női részemet egyáltalán nem, és nekem nagyon sok önismereti munka, meg belső felfedezői út volt az, mire például megtaláltam magamban a csábító érzéki nőt, meg az egyéb női aspektusokat. És ma viszont azt látom, volt egy időszakom, amikor próbáltam herélni a saját belső férfimet, szépen fura módon, és azt éreztem, hogy nagyon sok és nagyon pusztító tud lenni. Ma már úgy vagyok vele, hogy nagyon szeretem, mert látom az értékét. Szóval azt, hogy meg tudom védeni magamat. És ez az, ami biztonságot tud adni nekem abban, hogy közben lehetek sebezhető nő. Mert a sebezhetőséget ugyan nem mondtuk, de nekem is például a női minőséghez ez is hozzátartozik. És hogy ma már látom az értékét ennek a férfinak, hogy amit Zsuzsi, te is mondasz, hogy ott, ahol kell, ott én tudok nagyon karakán lenni, kiállni magamért. És ez egy biztonságot ad, és egyébként meg ahol nem kell, ott meg tudok áramolni, folyni. És hogy az egyensúlyt hogy tartom fönt, hát néha úgy, hogy az élet pofoncsap, hogy hoppáré, megint nem volt egyensúly, iszonyatosan ki tudok fáradni, kiégni, és akkor tudom, hogy a férfit túltoltam. De például így hétköznapokban segít, azon túl, hogy keresem a helyzeteket, ahol kapok, a tánc. Mert a szabad táncban az történik, hogy ott tényleg a nő táncol. És ha csak egy fél órád otthon töltök, és bekapcsolok valami táncos zenét, szóval azt hiszem, hogy így kiragyog, felfénylik bennem a nő. Szóval én a táncot szoktam ilyenkor ilyen gyors segélyként magamhoz hívni. Az volt az egyik alcímünk, hogy női ritmus egy férfias tempójú világban. Mi lenne az a ritmus, az a tempó, ami számotokra komfortos lenne? Akkor én hozok ide még egy aspektust, hogy a férfi ritmust, ugye szoktuk a hormonokkal is prezentálni, hogy a tesztoszteron ez egy állandó jelenlét, vagy szóval állandóan jelen van egy adott mennyiségben. A női ritmus az nagyon függ attól, hogy éppen hol járunk a ciklusunk körül. És hát így a hormonok táncában élünk. Szóval kb. Ez az a ritmus, amit szerintem érdemes nőként figyelni. Én nem figyeltem rá, fogalmam se volt, hogy van ilyen 20 éve. És annyira jól látni, hogy a lányom, aki most 28 éves már, ő simán azt mondja a férfi főnökeinek, hogy figyeljetek, most azok a napok vannak, amikor most 3 napig nem megyek be, és későn kelek, és egyetlen meetingen sem veszek részt.
Szóval, hogy tök jó látni, hogy a fiataloknak már van egy olyan rétege, akik tudatosak erre. Például ez is nekem a női ritmus. Nekem nagyon sokat segített az, hogy beírtam a naptárba azt, hogy oda nem írok semmit. Tehát ezt írtam be, hogy ide ne ír semmit. És akkor ennek van egy bizonyos színe a naptáramba, és akkor még véletlenül se kerül oda be valóban semmi. Még egyébként az nagyon fontos lenne, hogy beírjam azt, amikor nem dolgozom, de dolgozom. Tehát ez is egy kategória. Ez alatt értem azt, hogy posztot írok, hogy berakok egy mosást, hogy elpakolom a mosógatógépet, hogy adok a gyerekeimnek enni, stb. Ami ugye már nem a hivatalos munkámhoz tartozik, de mégsem mondjuk egy filmet nézek a Netflixen, vagy nem csak úgy fekszek otthon, vagy olvasok, Istenem, de jó lenne olvasni. Na, például ez is nagyon hiányzik. Szóval igyekszem néha beiktatni olyan időket is a naptáramba, hogy dolgozom, de nem dolgozom, nem csinálok semmit, és mellé a munka, mert azt hiszem, hogy ez a három az, aminek egy valami harmonikus ritmusa, az hozná el nekem a valódi jó érzést. És akkor van benne én idő, van időm a háztartásra, azt például én nagyon-nagyon nem szeretem, mikor úszik a ház, tehát akkor azt veszem észre, hogy én sem működök olyan jól, valahogy úgy a kinti rendetlenség az a belső káoszomat is így felerősíti, vagy így felerősítik egymást, és akkor kell arra is idő a naptárba, hogy mondjuk rendet tegyek magunk körül. Én még egy szempontot behozok, és ez szerintem mindegy is, hogy férfi vagy női ritmus, hogy valahogy azt figyelni, hogy ahogy minden a természetben ritmus alapján működik. Hogy van egy kilégzés, és van egy belégzés. És hogyha én folyamatosan csak az egyiket csinálom, akkor benn ragad a levegő, vagy nem lesz elég levegő. Hogy amikor belégzést csináltam, mondjuk egy aktivitást, utána legyen lehetőség elernyedni és kilélegezni. Szóval valahogy ennek a ritmusa is, mert bele tudunk feszülni szerintem sokan abba, hogy folyamatosan csak teszünk, egymás után vannak beírva a projektek, és nincs soha lehetőség kilélegezni. És azt hiszem, hogy itt mindegy is, hogy ez férfi vagy női ritmusról van szó. Az biztos, hogy ez egy nagyon maszkulin elvárás, hogy folyamatosan a tevésben legyünk benne. És szoktam azt is mondani, hogy a férfi minőségnek a szava a tenni, a női pedig csak lenni. És hogy valahogy ennek a lenninek is hagyni teret, és mindegy, hogy férfi vagy nő vagy. Azzal kezdtem a beszélgetést, hogy adjatok egy pontszámot, hogy 1-től 10-ig mennyire nehéz nőnek lenni, és biztos vagyok benne, hogy mindenki, aki ezt hallgatta, ő szintén adott saját magában egy pontszámot. Így a beszélgetés vége felé haladva, mi lenne az a 3 legfontosabb tanácsod, amit azoknak a nőknek adnátok, akik most valamiért magas pontszámot adtak maguknak? 7-es, 8-as, 9-es, ne adj Isten 10-et. Nekem 3 most hirtelen nem jut eszembe, mert valami agyködöm lett itt ebben a szaunában. Nekem most egy jutott eszembe, az, hogy lehetőleg minél többször kérdezzük meg magunk, most magamnak is mondom, azért mondom, hogy minél többször kérdezzük meg magunktól, hogy mire van most szükségem valójában. És ez egy ilyen önreflektív kérdés. Akár be lehet állítani a telefonunkon. Én csináltam egy időben azt, hogy naponta 3-szor random dobja föl ezt a kérdést nekem. Mert egyébként elfelejtem megkérdezni magamtól. Önszeretet, ugye? Amikor még nem ment jól. Szóval azt hiszem, hogy ezt mondanám, hogy naponta többször odafordulni magunkhoz sokféle helyzetben, hogy oké, de valójában most mire van szükségem? És nem biztos, hogy azt ott rögtön meg tudjuk adni, hiszen az élet zajlik, és nem mindig van lehetőség arra, hogy ezt ki is elégítsük, ezt a épp aktuális szükségletünket, de hogy kapcsolatban legyünk így folyamatosan magunkkal. Néha még oda sem feltétlenül jutok el, hogy mire lenne most szükségem. Az nekem, ami az úgynevezett szent grálom, ez amit én kutyasétának hívok, de azt teljesen egyszerűen le tudom alapra odavinni, hogy legyen valami pici idő, 10-15-20 perc, bármennyi, ami egy napban létrehozható, amikor csak önmagammal vagyok, és csak önmagamra figyelek. És talán még azt sem tudom én sokszor, hogy mire van szükségem, de egyáltalán ott vagyok, önmagamnak, magamra figyelek, és
kapcsolódok, és egyszerűen csak jelen vagyok önmagamnak. Lehet, hogy csak ülök magam mellett, mert éppen nem tudom, én nagyon rosszul vagyok valamitől, vagy szomorú vagyok valamitől, vagy azt érzem, hogy nem sikerült valami, és akkor egyszerűen csak ott vagyok, üldögélek magam mellett, és nem csinálok semmi mást. Akkor én hozom a harmadikat. Legyetek női társaságban. Ez még nem hangzott el. Szóval szerintem olyan sokféleképpen vagyunk sérültek mi nők, de az, amikor összedugjuk a fejünket, és nincsenek jelen férfiak, még egy hideg is kiráz, pedig nincsen hideg. Szóval, hogy egészen más légkör jön létre, amikor csacsogunk barátnőssel, lehet, hogy a köröm színéről, vagy a ruhákról. Szóval, hogy néha ne legyünk annyira kurvára komolyak, vegyünk magukat könnyedebben, és hogy egy barátnőkkel elmenni vásárolni, vagy csak beülni egy kávéra, egy cukiba, na, én ezt javaslom. Olyan ritkán teszünk ilyet. Biztos vagyok benne, hogy a hölgyek ezt nagyon értékelik, ezeket a tanácsokat, és kis meglepetésként hoztam nektek néhány villámkérdést, mert hogy a Karizma Podcastben ez hagyomány, hogy a végén még villámkérdéseket találok ki a vendégeknek. Az első úgy hangzik, hogy, és mindjárt meglátjátok, mi a meglepetés, hogy mi az a férfi tulajdonság, amit szerinted több nőnek is érdemes lenne megtanulnia? És a villámkérdések a férfiakkal lesznek kapcsolatosak, mert hogy azt gondolom, hogy mi együtt táncoljuk ezt a táncot, és azért legyünk őszinték, olykor mi férfiak is meg tudjuk nehezíteni ti életeteket, azért bízom benne, hogy meg is tudjuk könnyíteni, de hogy alapvetően mi is benne vagyunk ebben a játékban. Szóval mi az a férfi tulajdonság, amit szerinted több nőnek is érdemes lenne megtanulnia? Én az üres dobozt irigylem nagyon. A férfiak üres dobozát. Én nem tudom, az micsoda. Én még sosem voltam ott. De úristen, mondjátok el, hogy kell, létszi. Én ezt megtanulnám. Oké, jön a következő kérdés. Bizony. Ha egy napig férfi lehetnél, akkor mi lenne az első dolog, amit kipróbálnál? Hát én nem tudom, hogy ez, hogyha adásba kerül, benne maradhat-e. De lehet, hogy kivágod. Maszturbálni. Szóval milyen az, amikor fogod? És kívül van. Erről az jut eszembe, hogy az Instagramnak van ez a threads funkciója, biztosan ismeritek, és ott egyszer nemrég valaki betette azt a kérdést, egy hölgy egyébként, férfiakhoz, hogyha egy napig nők lehetnétek, akkor mi az első dolog, amit kipróbálnátok? És gyorsan végigpörgettem a válaszokat, és a legviccesebb válasz az volt, hogy azt írta egy férfi társam, hogy én egész nap a melleimet simogatnám. De ezt már lehet tényleg az álvapisilést is egyébként. Igen? Kipróbálni, igen. Mi az a tipikus férfi mondat, amitől azonnal égnek áll a hajad? Drágám, nem lehetne ezt egyszerűbben? Mi az, amit legkevésbé irigyelsz a férfiaktól? Én tudom, állandóan mindent meg akartak oldani. Ez az alapbeállításunk, igen. Mi az, amit leginkább irigyelsz a férfiaktól? Az, hogy meg is tudják oldani. Szerinted mi a legnagyobb tévhit, amit a férfiak a nőkről hisznek? Az, hogy bonyolultak vagyunk. Szerintem nem vagyunk bonyolultak. Tehát én a világ legegyszerűbb nőjének tartom magam. Akkor te kivétel vagy. Legyen mit enni, legyen mit inni, tudjak jót aludni, pont, és azt hiszem meg vagyok. Tehát, hogy... Mi az a tipikus férfi szokás, ami mindig mosolyogsz? Én mindig mosolygok azon, hogy szerintem ez egy tipikus női helyzet, hogy elmondom a problémáimat, és a férjem azonnal meg akarja oldani. Tehát, hogy nem csak meghallgatja, hanem így rögtön próbál intézkedni, és rögtön próbálja az egészet valami általa végigvitt, akkor hogyan lesz ez jó, és én nem akartam, hogy jó legyen, én csak el akartam mondani. Egy maszkulin férfit választottál. Mi az az egy dolog, amivel a férfiak leginkább nehezítik a nők életét, anélkül, hogy ezzel tisztában lennénk? A probléma megoldáson kívül. Ezt most már mondjuk, hogy az egyik. Azt hiszem, nekem az, hogy annyira nehezen beszéltek férfiak az érzéseitekről. És így annyira nehéz nekem ehhez kapcsolódni. Azt hiszem, nekem ez. Mi az a kérdés, amit szerinted minden első randin fel kellene tenni egy férfinak?
Hogy van az anyukád? Vagy az apukád. Mi az a férfi gesztus, ami számodra azonnal vonzóvá tesz valakit? Engem a férfiaknak a gondoskodó minősége az, ami rendkívül vonzóvá teszi őket. Tehát, hogyha ezt én egy férfiben felfedezem, az a férfi az nekem nagyon vonzóvá válik. Mi az a férfi divat vagy szokás, amit örökre betiltanál? Jó, igen, nekem nem tetszik az, amikor így egy nagyon köszi, az a nagyon szűk farmer, ami aztán föl van hajtva még pluszba, és egy ingel, és akkor az olyan fura, mert ilyen rövidebb lesz a lábatok benne, és olyan groteszk egy kicsit. És a zokni szandált is veszünk Hát hozzá? az tipik, igen, az okni szandál kombó, de ez már szerintem kiment a divatból, nem? Mi az a kérdés, amit mindig szerettél volna feltenni a férfiaknak, de sosem tetted meg? Mit csináltok olyan sokáig a WC-n? Miért tart olyan sokáig? Vannak dolgok, amiket nem szabad elkapkodni. De egyébként komolyra is fordíthatjuk a szót, ha nektek van valami, ami ennél kevésbé vicces. Én a tiédhez kapcsolódnék az előzőhöz, hogy lehet az üres dobozba eljutni. Igen, hát szerintem ez a mi talentumunk. De ha lesz ilyen tanfolyam, akkor majd meghívlak benneteket rá, jó? Oké, akkor legyen egy záró kérdés, és ezt szeretném, hogyha mind a hárman megválaszolnátok. Ez pedig úgy hangzik, hogy ha csak egyetlen tanácsot adhatnál a férfiaknak a nőkhöz, akkor mi lenne az? Én például nagyon szeretem, mikor egy férfi lovagias, és azt látom, hogy manapság ez mintha kiveszett volna a férfiakból. Mert nem azt mondtam, hogy fiúkból, mert hogy aki meg ezt nem tudja hozni, az nekem kicsit inkább a fiú felé hajaz. Nekem a légy jelen és hallgass meg. És ne old meg a problémáimat. Igen, légy jelen és hallgass meg, és akkor hozzáteszek még egyet, mert Juci előtte az, amit én akartam mondani. Szerintem nagyon jót tenne minden férfinak, hogyha kapcsolódna a saját belső nőjéhez, ezáltal a saját érzelmeihez, mert azáltal tud a nőkhöz is majd jobban kapcsolódni. Hölgyeim, van-e még valamilyen gondolat, ami bennetek van? Nem szeretném, hogy bármi bennetek ragadjon. Nőiességről, férfiasságról, az élet megkönnyítéséről. Én csak annyit emelnék ki újra, hogy csajok, táncoljatok. Most itt van lehetőségünk. Legyen tánc! Legyen tánc, ez egy nagyon szép végszó. Hölgyeim, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, nagyon hálás vagyok. Én nagyon sokat tanultam ismét rólatok. Biztos vagyok benne, hogy a jelenlévők és a hallgatók is, legyenek akár férfiak vagy nők is. És akinek tetszett ez a beszélgetés, kommenteljétek, osszátok meg, és kövessétek a hölgyeket szintén, a linkjeik ott lesznek a leírásban. Köszönöm szépen még egyszer! Köszönjük szépen, Ili!